Jó napot kívánok! Hamarosan élőben közvetítjük itt az M4 Sporton a Magyarország-Ausztria női kézilabda mérkőzést az Európa-bajnokságról, az U19-es EB-ről Győrből. Amennyiben a magyar válogatott ma legyőzi az osztrák csapatot, akkor megvan az a bizonyos középdöntő. Nem hiszem, hogy kérdés lehet, hogy melyik csapat a jobb, nem? Hát a kérdés az biztos, hogy tudjuk, hogy ki a jobb, de a kézilabda az olyan sportág, hogy bármi történhet. Hát bízunk benne, hogy ma nem lesz meglepetés. Nem olyan régen egyébként a felnőtt válogatott Kim Rasmussen együttese nagyon megverte Ausztriát kétszer is a VB-selejtezőkön. Ebből ki lehet indulni? Figyelembe kell venni ezeket a meccseket? Hogy ekkora különbség van az utánpótlás és a felnőtt csapat között? Nem lehet, csak azért nekik valamilyen szinten meg utánpótlás meg működik, és utána ők nagyon gyorsan abba hagyják, ők nem építenek karrier a sportra, az teljes más elképzelésük van. De mondom, az olyan, hát termetes lányok, nagyok, egy kicsit lossúak, már jó két lövőjük van, de hogy mi lesz velük majd felnőttkor, azt nem tudhatunk. De sikerült szerintem őket megismerni, hiszen ha jól tudom, akkor egy szállodában van a két csapat, a magyar és az osztrák. Igen, minden nap találkozunk, ebédni, meg mindenhol, de igazából a videót is megnéztünk másik oldalon, és próbáltunk elemezni őket. Ez az arra lenni kíváncsi, hogy hogy telik a magyar válogatott egy napja egy Győrben az EB alatt. Például mi történt tegnap a Montenegro meccs után és ma? Hát a gyorsan öltöző, utána szálloda, utána orvosi kezelés, azért már mindenki egy kis ezzel azt összeszedte, valakinek még csak frissítő gyúrás, utána alvás egyértelmű. Hát éjfélkor már mindenki az ágyba volt és már pihentünk. Ma délelőtt meg egy kis átmozgató videó, ma itt vagyunk és várunk ezt a meccset. A lámpaláz elmúlt, ha egyáltalán volt ilyen. Hát bízunk benne. Mondom, tegnap biztos, hogy volt ott még ott, de már amikor már második, már egyszerűbb, gondolom már harmadik még egyszerűbb lesz, bízom benne persze. Sok sikert kívánunk a mai meccshez is, kedves nézőink, hamarosan kezdődik tehát a találkozó. Magyar válogatott második csoportmérkőzése, Ausztria lesz az ellenfél, a kommentátor pedig Varga Ákos. Jó szórakozást kívánok! Nagyon sok szeretettel köszöntöm én is a kedves nézőket. Épp a magyar csapat bemutatása zajlik az osztrákok elleni mérkőzés a második csoportkör találkozója előtt. A miénk tegnap ugye a lámpalázat is leküzdve hamar kézbe vették a Montenegro elleni mérkőzés irányítását, és végül 27-18-ra 9 góllal sikerült megnyerni azt a találkozót. Épp a képen látható Kucora Csengét választották akkor a mezőny legjobbjának, főleg az első fél időben, amikor 15-7-re el tudtuk húzni a szünetig, akkor remekelt a váciak sérülésből visszatérő játékosa, de mindenki le tudta vetkőzni a lámpalázát, és mindenkinek lehetőséget tudott adni Golovin Vlagyimir szövetségi edző. Várhatóan ez a mai mérkőzés is egy ilyen találkozó lesz, ahol a magyar csapat minden játékosa szerepet kaphat, mindenki önbizalmat gyűjthet, mindenki leteheti a névjegyét egy-két jó megoldással, ha még nem tette meg, hiszen Ausztria azért mindenféleképpen papíron itt a csoport leggyengébb csapatának számít. Nem csak azért, mert a negyedik kalapból sorsolták ide az osztrákokat ebbe a csoportba, hanem például azért is, mert a két csapat a tavalyi U18-as, akkor még ifjúsági világbajnokság mezőnyében is találkozott, és akkor a nyolcad döntőben például 36-22-es 14 gólos magyar győzelemnek örülhettünk. Az akkori főszereplők közül többen is itt vannak most a két társaságban, például a legjobb két góllövő Kellermann a miénk, illetve Schlegel a másik csapat oldaláról. Az osztrákok is nekivágtak tegnap az Európa-bajnokságnak, méghozzá egy 33-22-es 11 gólos vereséggel a csoport negyedik csapata Spanyolországgal szemben. Már a fél időre 17-11, tehát 6 gólos volt az osztrák hátrány, aztán a második fél időt még 5 góllal 16-11-re ugyancsak elveszítették az osztrákok, úgyhogy azért fognak most dolgozni, hogy megpróbálják elkerülni a második súlyos vereségüket is.
Magyarország-Ausztria találkozó tehát a győri Audi arénában. Itt láthatjuk az osztrákok összeállítását, Helfried Müller csapatát, amely némileg meglepő módon csak 13 főt számlál a teljes keretben, tehát elég rövid kis paddal dolgoznak Müller mesterék. Helfried Müllert egyébként így Győrben is jól ismerik, hiszen évek óta már a német Thüringer HC kispadján ül, mint segédedző, és az elmúlt Bajnokok Ligája szezonban is járt itt az Audi arénában csapatával, sőt, nagyon meg tudták nehezíteni a németek a győri Audi Eto dolgát, és csak 3 gólos 31-28-as vereséget szenvedtek itt Győrben. Talán a szezon egyik legszorosabb BL meccse volt az a győri Eto a későbbi győztes számára. Golovin Vladimir együttesében semmi változást értelemszerűen. Ha vannak is kisebb problémák, ahogy arra a szövetségi edző utalt, azért mindenki vállalja a játékot, és mindenki igyekszik tanulni a tegnapi mérkőzésből, és megtartani a jó dolgokat a Montenegro elleni találkozóból, mert ott azért voltak igen klassz időszakai, meg gyengébb periódusai is a magyar válogatottnak. Zöldmezben játszunk majd ezúttal Ausztria ellen, akik hát mondhatnánk, hogy jó ismerőseink, hiszen a két csapat még a felkészülés, a hosszú felkészülés elején novemberben Bécsben két meccset is játszott egymással, de Golovin mester szerint az egy teljesen más osztrák csapat volt, egyáltalán nem ezzel az összeállítással és ezzel a fizikummal, ezzel a kerettel szerepeltek akkor az osztrákok ellenünk. 34-23-ra és 26-20-ra nyerték a miénk azt a két találkozót novemberben. Kácsor Gréta az egyik meccsen 7 gólt lőtt, Arany Rebeka 6-ot, a másikon Sacl volt 4-jel a legeredményesebb játékosunk, akiktől ma is sokat várhatunk majd ezen a mérkőzésen. Ugye rengeteget forgatta a csapatát tegnap Golovin, és igazából még nem állítható, hogy tisztában lennénk azzal, hogy melyik is az első számú kezdő sora ennek a magyar válogatottnak. Ezúttal például a két szélen majd a tegnapihoz képest a másik két szélső, Strannig és Bánfai kezdenek majd. Kácsor, Kucora és Albeck, valamint Simon úgy tűnik, hogy állandósította helyét a kezdőcsapatban. A kezdő kapusunk pedig ezúttal debreceni Szabó Dóra lesz majd. Tegnap ugye Herceg Lidi kezdett a magyar válogatott kapujában. Fehérben pedig az osztrák együttes, amelynek az irányítója Mark Steiner, mellette Reichert a bal átlövő, Schlegel a jobblövő, bent a falban Dragulic beállós poszton, és kezdő még Neidhardt, valamint 20-assal Lea Hofler, így áll össze az osztrákok első sora, kezdő sora. Ők egyébként a tavalyi lengyelországi világbajnokságon csak úgy vehettek részt, hogy a brazilok helyére olyan beugróként vállalták az indulást, és így kapaszkodtak fel a legjobb 16-ig, és végeztek végül a 15. pozícióban az U18-as korosztályban, azóta ugye már juniorrá cseperedve, most itt az U19-esek között az Európa-bajnokságon alanyi jogon. Itt van Ausztria. Passzívig vezetik az első támadásukat, és most harcolnak két szabad dobást az osztrákok.
Két szerbi játékvezető, Marko Boricic és Dejan Markovic fújják a sípot a mai találkozó. Az első gólt Ausztria szerzi, méghozzá egy igen szép, látványos átlövés formájában. Balkezes Klára Schlegel találta kapuba a jobb felső sarokba. Schlegel talán a legveszélyesebb játékosok a lövők közül mindenképpen. 6 gólt lőtt nekünk tavaly a U18-as VB 8-at döntőjében, és tegnap a spanyolok elleni találkozón is 3-szor volt eredményes, amivel Dragujic és Kofler mögött, két 4 gólos csapattársa mögött a legeredményesebb közé tartozott. Kucora kapja a labdát, Simon próbál a falban helyet csinálni, és végül hal megdobja ki kis hián az oldalvonalon. Mi is passzívig támadunk, most már kapura kéne játszani, Kácsor lövi el, Iváncok első védése, Kácsor a saját kipattanóját szedi össze, és megszerzi első gólját Kácsor Gréta, az U20-as világbajnok játékosunk ezen az Európa-bajnokságon. Tegnap neki Montenegro ellen nem igazán jöttek össze a megoldásai, főképp kapufákig jutott, most nagyon eltökélten ment a saját kipattanójáért Gréta. Messze a legeredményesebb játékosuk junior válogatott szinten, ez volt a 49. gólja ebben a korosztályban, a többiek jóformán összesen nem tartanak ennyinél hivatalos mérkőzésen. A második osztrák átlövés is jól sikerül, Jana Reichert a következő gólszerzője. Ő a Korneiburg játékosa, odahaza Ausztriában kézilabdázik. Remek húzás után harcol ki egy hetes Tranik Zsófi. Pál Tamara lövi az első 7 méteresünket. Tegnap egyetlen egy 7 méteres lőhetett a magyar csapat, abból nem lett gól. Az első félidő végén időn túli hetes Pál a kapufára vágott. Ezt viszont most a helyére teszi, úgyhogy megvan az újabb egyenlítés. Pál azokon a bizonyos bécsi meccseken 5, illetve 3 gólt lőtt az osztrák kapuba. Vezéregyéniségeik közé tartozott akkor is. Reichert teszi tovább a labdát. És egy lövés jócskán fölé, Mark Steiner, nem harsant a síp, mi megpróbálhatunk fordulni. Elfi Müller csóválta a fejét. Kucora! Ott folytatja, ahol tegnap abba hagyta. 2-3 nagyon látványos, nagyon szép átlövés gólt eresztett meg Kucora Csenge, és mellette a gólpasszokkal sem maradt adós, főleg akkor, amikor elhúztunk és eldöntöttük a mérkőzést az első félidő közepén. Most is az ő góljával vezetünk először ezen a találkozón. Óriási kapufa után közben sípolnak a játékvezetők. Schlegel durrantotta el ezt a labdát. Simon volt a szabálytalan vele szemben. A 13 fős osztrák keretből 5-en a rekordbajnok Hipo Niederösterreich csapatát erősítik. 2-en érkeztek az új bajnok csapatból, az Atzkersdorfból, ugye 42 év után veszítette el az osztrák bajnoki címet a Hipo. 1977 és 2018 között minden egyes esztendőben a 8-szoros BL győztes lett a bajnok. Nincs szerencséje Szabónak ezzel a lövéssel. A lábai között vándorol be Schlegel labdája. És hát ahogy a bevezetőben Olivértől is elhangzott, bizony Ausztriát felnőtt szinten alaposan elhagyabugyálta a magyar válogatott, 2-10-ben is Grazban és Zalaegerszegen is jelentős különbséggel húltuk őket felül a BB selejtezőn. Kácsor második nagyszerű lövés, ezzel meg az 50. jubileumi találata junior válogatott mezben, de nem figyelünk védekezésben, és egyenlít Ausztria. Szépen tették ki a labdát a szélre Nina Neidhardtnak. Tavaly azon a bizonyos U18-as világbajnokságon az osztrákok 7 meccséből 5-ször Nina Neidhardt volt a legeredményesebb játékos. A lengyeleknek 9, a tunéziaiaknak 8, a románoknak 7, a szlovákoknak 12 gólt szerzett a szélső, a Hipo játékosa. Úgyhogy őt azért ott a szélen nem nagyon éri meg szabadon hagyni. Kucora kapja a labdát. Albeck.
Megint passzívig játszó, Kucora villan. Ismét kitámasztást követően 9 méteren túlról. Nagyon aktívan kezdi a két váci lövő ezt a találkozót. Kácsor is, Kucora is két-két gólnál. Első sárgalap, Stranigéa mérkőzése. Reichert. Halbek lép ki rá. Halbek 4 góljával Tóth Nikolett és Sacl Natali mellett a legeredményesebb magyar volt a montenegrói mérkőzésen. Ez azért jól megmutatja, hogy mennyire csapatmunka volt az a győzelem, hogy a 27 találat úgy jött össze, hogy 4-nél tovább senki nem jutott egyénileg. És hát azt is mutatja, hogy Golovin mester is rendesen forgatta a csapatot. Gyakorlatilag mindenki markáns perceket kapott, és senkinek sem kellett túl sokat a pályán töltenie, túl sokat vállalnia. Kácsor szabálytalansága. Kezd felkeményedni a miénk védekezése, és jó faltokkal tördeljük az osztrák támadójátékot. Azonban egy szép villanással Mark Steiner is betalál. Ezzel 5-5. Bánfai csípi el még a labdát. Előzetes értékelésben az hangzott, hogy kicsit lassabbak, kicsit nehézkesebbek talán az osztrákok, bár nagy testű, erőteljes játékosokból áll össze a csapat. Úgyhogy ha fel tudnánk gyorsulni, az megint azt jelenteni, hogy elhúzhatna a magyar csapat, de hát ehhez legelőször is egy stabil, jó védekezés és jobb kapus teljesítmény kellene. Egyelőre szép lassan szövögetnek akciókat, lőnek a végén egy gólt, és így nem tudunk fordulni. Simon viszont befordul egy jó bejátszást követően, és megszerezzük az első beálló gólt ezen a mérkőzésen. 6-5 ide. Jó lenne most már egy védekezés is, amikor meg tudjuk tartani az osztrák csapatot. Meg tudjuk szerezni esetleg a labdát. Mark Steiner. Draguljic. Schlegel teszi tovább. Mark Steiner. Még ott volt Koffler. Hát megy a másik szélre, és ebből Reichert nem tud most betalálni. Bocsánat, Neidhardt nem tudott betalálni. Megvan tehát egy kivédekezett akció. Kácsor pedig kiharcol 2 percet a túloldalon. Megy is kifelé Draguljic, elismerve a szabálytalanságát. Ez volt az első alkalom, hogy rendezetlen védelemre tudtunk lendületből ráérkezni. Már is 2 percet eredményez. Az első magyar ember előny. Montenegro elleni meccs első fél idejének végén ugye 2 ember előnyt is elpackázott a magyar csapat. Tehát nem baj, hogyha létszámfölényes játékot tudjuk gyakorolni. Albeck villan meg. Ő ugye éppen Ausztriában a Graz csapatánál játszik. Hát teszem. Gráci klubtársa. Figyelek itt a csapatlistára, akkor nincs a túloldalon. Először 2 az előnyük. És lépéshibja miatt nem ér az osztrák gól. Keresztei Beatrix lőtte. Ő egy erdélyi származású ifjú hölgy, aki itt Győrben is kézilabdázott 2014-ig. Aztán Ausztriában folytatta, majd az elmúlt években már Németországban szerepelt. Fiatalkora ellenére már 4 országban is megfordult. Bánfai első helyzetéből nem lesz gól. Iváncok második védése volt ez. Ember előnyből most nem tudtunk betalálni. Kereszt egy balátlövőt játszik. Az osztrákoknál ebben a felállásban.
Nagyon szép gólt lőnek, Mark Steiner. Megint középről, megint 9 méterről. Egyelőre Szabó ezeket a lövéseket nem nagyon érzi, gyakorlatilag az összes osztrák találat onnan a távoli zónából érkezik. Albeck húzza le a szélre, Bánfai javít. Épp hogy összeszedte a labdát, Bánfai kíra, de egy nagyon finom mozdulattal a kapus fölött elhelyezi a labdát a kapuban. Dragulic. Keresztein. Simon kapott bele a paszba. Schlegel. Neidhardt. Pattogósan védekezünk, lábbal mindenhova odaér egyelőre a magyar védelem. Így hát ki is kéri első idejét Helfried Müller, az osztrákok mestere. Mindössze 6-szor szerepelnek ezen az U19-es Európa-bajnokságon az osztrák hölgyek. A legjobb eredményüket, ami egy igen kiugró eredmény 2011-ben érték el, amikor bronzérmesek lettek. Annak a 2011-es osztrák csapatnak. Nagyon közelről lőnek és gyorsan. Mondom, egy kilép, másik mellette lévő kettő sáncolja. Támadással nincs probléma. Kicsit meg ki kellene, hogy nyissa. Mondom, a vonal az nem jó. Figyelj, ha véletlen most már megy egy hét napot ele, ugyanúgy, az túl kell, hogy védekezze. Mondom, a szélső legyen kettő. Az egyetlen így hibázott a szélső. Itt meg a jobb kezes szélsője van. Az nem biztos, hogy kisebb csökre bevállalja. És gyerekek! Bizony, ha gyors távoli lövésekre kellene jobban odaérni. Egyelőre még nem jön az a 7-6 elleni játék, amire már is felhívta a figyelmét a csapatnak Golovin. És passzé miatt elveszítik a labdát az osztrákok. Kácsorát a túloldalra, igen-igen pontatlanul. Vámos nem is tudja megmenteni. És egymás hibáiból próbálnak élni a csapatok. Újabb labdaszerzés, Kucora figyelt, és mi megyünk 4-1-ben. Meg is van Stranik. 9-6. Jól jöttünk ki ebből a leföl rohanásból. Nagyon szépen szerezte meg Kucora a labdát. Szóval annak a 2011-es bronzérmes osztrák csapatnak az a Frey volt a vezéregyénisége, akit akkor az EB legértékesebb játékosának is megválasztottak, aki ma már a felnőtt válogatott egyik sztárja is. Kácsor látja meg a sarkot. Vámos teszik arrébb, és fel kell állnunk. Jobb átlövő poszton változtattunk, Albeck helyére Vámos érkezett. A csapatkapitányi teendőket is ön látja a csapatnál. Kácsor. Vámos cselez ügyesen, be lehet menni. Kapufáról jön ki Stranig labdája, és mivel az oldalvonalon kívül hagyja el a játékteret, az osztrákok jönnek. Utoljára 6 éve 2013-ban jártak ezen az EB-n, ebben a korosztályban az osztrák női válogatott játékosai, akkor 9. helyjel kellett, hogy beérjék. Elmúlt két alkalommal pedig hiányoztak a mezőnyből. Mi ugye az utolsó két ilyen tornán egyaránt elődöntővel 4. helyen zártunk. Az elődöntőbe jutás ennek a mostani csapatnak is célkitűzése. Nagyon szépen játszották le ott a létszám fölényt a szélen. Neidhardt már a második gólját lövi. Valakiről nem húzódunk be, és nem segítünk be.
akkor az ő legyen. Mert ő azért egy elég biztos kezű, veszélyes szélső. Kucora. Kácsor megy föl, és lő újabb távoli gólt. Egy az egyben maradott, fel sem ugrik vele szemben a sánc. Ezt tükör simán kihasználja Kácsor Gréta. Már is kapus cserél Ausztria, Leák Renn érkezik. Neidhardt. Keresztélyt teveszi tovább, kapufáról, ó, de bal szerencsésen. Szabó hátáról pörög a kapuba a labda végül. Schlegel a gólszerző. Bánfaja túloldalon, az nem volt semmi. Elég nehéz szögben vitte be, és nagyon szépen fölhúzta onnan lentről a kapus füle mellé. Csodálatos lövés. 11-8, tényleg futószalagon gyártjuk a gólokat. Negyed óra alatt már 11 gólnál a magyar csapat, csak hát védekezésben is kéne már villantani. Éppen szorították le a falat az osztrákok Schlegelnek. Vámos kap sárgát. Keresztény. Megpróbálta becsempészni, elszórja a labdát. Kucora. Hoffler követett el egy taktikai szabálytalanságot vele szemben. Simon, az igen. Vámos pattintotta oda neki gyönyörűen. Megvan a 12. magyar gól. Már ott pozíciót fog Simon. Maga mögé szorítja a védőjét. Szépen összeszedi és bedőlve be is fejezi a helyzetet. Egy gyors pillantás az eredményjelzőre. Elfried Müllernek nem tetszik, amit ott lát. Kezd elszakadni a magyar csapat. Egy kicsit talán stabilizált a védekező játékát. Ennyit ér néhány labdaszerzés. Neidhardt szerencsére most lent volt. Ez a gól nem érvényes, és lehet menni Neidhardt helyén. Bánfai. Ez most az osztrák szélsőtől egy mínusz kettőt fialó hiba volt. Ja, helyett, hogy ő szerzett volna gólt, róla kaptak. De ez nekünk így nagyon is tetszik. Visszajött Reichert balátlövőben. Schlegel. Reichert, keresztély, és Reichert. Gyakorlatilag az összes góljukat arról a területről szerzik. 9-10 méterről kapuval nagyjából szemben. És mivel gyakorlatilag egy védésünk sem volt a 18. percben, Golovin Vlagyimir kapus cserél. Herceg Lili érkezik. Tegnap főleg az első fél időben Montenegro ellen ragyogó teljesítmény nyújtott. Kucorát sáncolják. Kácsor. Vámos lendülettel. Jó falt. És Kácsor rontja el. Schlegel. Keresztény most középütt. Próbálta bejátszani az elmozgó Draguljicsnak. Ez már a harmadik rossz passza volt keresztény Beatrixnek. Kucora húzza le a szélre, szép passz, szép gól, Bánfai. Egy hibával kezdte a mérkőzést, az első helyzetét még nem tudta góra váltani Bánfai kíra, azóta viszont egészen meggyőző teljesítmény nyújt a szélről.
itt a hosszút választotta. Ez már a negyedik találata. Ő volt az, aki tavaly végül döntősként ezüstéremmel záró magyar csapatból az U18-as világbajnokság után az All-Star együttesbe, a torna legjobbjai közé is beválasztotta. Reichelt, Kácsor próbált egy belemenést kieszközölni. Volt tökéletesen elfoglalt védőpozíció, úgyhogy Kácsor Grétát látták szabálytalannak a játékvezetők, azt hiszem igazuk is volt. Dramat most bent ötössel Ausztriánál. Schlegel kapufáról jön ki a labdája, és már ott van elő Stranig, még a kezét is megtörölte, majd belövi a helyzetet, még hogyha kellett hozzá Krenn és a kapufa segítsége is. Hihetetlen volt, annyira el tudott szaladni, még arra is volt ideje, hogy itt a trikójába megtörölje a kezét a helyzet előtt, aztán gól lett a vége. 15-9, először 6 az előny. És szinte sorcseréhez készülődik a magyar csapat. 5 játékos melegít egyszerre a miénk kispadja mögött. Herceg véd közben egy labdát, és Golovin időt is kér. Nem volt sok védésünk eddig. Érdemes ezt feljegyezni. Mértékadó kapus teljesítmény nélkül is el tudtuk húzni 20 perc alatt 15-9-re. A folyamatosan kilépkedek. Másik, játszanak egy hármas, vagy hosszú ide. Ahogy leüti az irányító, nyugodtan megtámadhatod a szélső védő. Mondom, ahogy kezdesz mozogni, az működik. A támadásba menjen már csere jobb fal keresztre, és gyerekek, kifele kellene betöregetni. Jó? Gyere! És figyelj, az ugyanolyan melló. Tudom, hogy ott vagy, a vérekezéssel kezdje. Gyere! Gyere! Két a hat megy, akkor szélsőket hagyjuk. Gyere! Baltamarával, Tóth Nikolettel, Zsiborás Lucával a magyar csapat. Sacl is játék lehetőséget kap a bal szélen, és csere volt a jobb szélső posztján is, ott Arany Rebeka érkezett. Az előző sorból egyedül Vámos maradt fönt a mieinknél. Szépen húzzuk le Saclnak, nincs azonban gól. Ő is egy elrontott lövéssel kezd. Itt esett néhány szó az időkérésnél a 7-6 elleni osztrák játékról, ugye ez Müller mestereknek nagyon megy. Nos, egyelőre még nem húzta meg Helfried Müller. Mark Steiner. Vigorás nem engedte a paszt. Hoffler, Mark Steiner, ez egy elég reménytelen kísérlet volt. Baltamara, Vámos lendületből lelassította a blokkalabdát. Lea Krenn első védése így született meg. Reichelt átverekedte magát valahogy Zsiboráson, és a nagyobb baj, hogy még egy-kettő percet is kiosztanak a magyar játékosnak. Az első kiállításunk ma. Üres kapuval megyünk. Ferencváros játékosának kiállítása miatt. Tóth. Jobbkezesként
játszik a jobb átlövő posztján, ugye Affenthaler Sára innen hiányzik erről a posztról, így ezt a hiányt pótolnunk kell. Jobbkezesekkel például Vámos is szokta ezt a helyet, ezt a feladatot elvállalni, most azonban középen ment be. Egy szép passz után Koffler is végig masírozhat. 16-11 így. Ez még Vámos gólja. Koffler már későn ért oda elé. Amíg Zsiborás kiállítva, addig Simonnak meghosszabbodik az első félidei műszakja. Pál. Vámos. Arany. Vámos fordulna. Most a szabad dobás. Passzív jelzés. Vámos. Újabb sípszó. Pál alulról, ellenfélhez pattan a labda, de ezzel most nem volt szerencsén. Koffler megy, még egyel tovább teszi, újabb gól. Isabel Tramács szerzi. Ezzel 16-12-re zárkózik fel Ausztria. Volt az ideje, hogy kiegészüljünk. Nem jött most jól ez a kiállítás, kicsit megtorpant a lendületünk. Vámos sem tud betalálni. Háromra jöhetnek föl, ugye 6 is volt a különbség néhány perccel ezelőtt. De jó a védekezés, Simon figyelt, és már megúszunk elől. Schatzl Zitzerben, bent van, úgy van, jó helyen van. Azért ezt elég jól olvassa a magyar védekezés, ezt a sok erőltetett bejátszást a beálló irányába. Kucora is, Simon is, és most Tóth is remekül szerzett így labdát. Ennek a mostani magyar sornak Tóth és Vámos, a két hármas védője. Reichert. Remek védés. Herceg. Az első 17-18 percben a padról figyelve jól leleste ezeket a távoli lövéseket Herceg Lili. Sajnos most Pál Tamarái sem sikerül. Inkább feltétlenül minden áron törekedni a gyors befejezésre, a lendületből való játékra. Első fázisból, első szándékból befejezni. Azért ez nem volt igazi gól helyzet. 4 perc még a szünetig. Reichert, most nem hagytuk, hogy felmenjen, és megint megszerezzük a labdát. Tóth piszkált oda, Zitzer már a túloldalon. Arany, gól! Még nem. Klasszikus értelemben vett aranygól, csak egy Arany Rebeka által szerzett gól, de ezzel megint 6 gól a különbség. Visszaállítottuk az eddigi legnagyobbat. És egy 2 perces büntetés. Tótot látták szabálytalannak a játékvezetők, a labda se nagyon volt ott. Megint létszám hátrányba kerülünk, tehát a félidő hajrájára. Ott hagytuk a szélsőt, Neidhardt pedig ezt köszöni szépen. A harmadik góljával 18-13. Ugye a 7-6 elleni játéknál is elhangzott, ha muszáj valakit ott hagyni, akkor a szélsőt hagyjuk, de hát ekkora helyet Neidhardtnak azért nem érdemes. Nyilván, ami a 7-6 ellenire igaz, az 6-5 ellenire is értelemszerűen. A
Albeck újra a pályán a kiállítás miatt. És ő ment föl 10 méterről. Szép gól. 19-nél a magyar csapat. 2,5 perc még hátra az első fél időből. Bőven benne van, hogy 20 fölé jutunk már az első játékrész során a szerzett gólokat tekintve. Gond sokkal inkább az, hogy hátul nem tudjuk megakadályozni az osztrákok góltermelését. Íme itt a következő. Reichert, óriási bomba. A kapufa biztosan beleér, de még az se kizárt, hogy Herceg keze is. Nem, az nem. Az nagyon messze volt tőle. Hatalmas gólokat lődőznek azért az osztrák átlövők távolról. És egyelőre nem nagyon akarnak fáradni. Ütközni kéne velük, megnehezíteni az életüket. Albeck. Szépen véd Krenne. Schatzl. Albeck kiejti a kezéből a labdát. Érte vetődve. Szerencsére sikerült megmenteni. Még az üres kapura húzhattak volna el az osztrákok, ha megszerzik. Pál. Zsiborás. Albeck megint. Alulról. Ó! De nagy gól! Na, elképesztő nagyokat tud lőni Albeck Anna, amikor elsül a keze. Ez egy fergeteges találat. Lentről, csuklóból fölhúzva, kapufás gól a bal felsőbe. Elképesztő nagy dugó. A nap egyik legnagyobb gólja, ez biztos. Itt a győri Európa bajnoksága, még úgy is, hogyha a meccsek mai, vagy a mai meccsek fele még nem is ért véget. Ó, de nagy szerencséjük van az osztrákoknak. Hoffler ölébe fottyant a lehetőség. 20-15 ezzel. Pál utolsó fél percen belül. Vámos is lő még egy gólt. 21 a VIA-ink termése. És Herceg egy remek védéssel zárja az első fél időt. Sok mindenre pedig már nincs idő. Ebből az előre vágott labdából nem lett semmi. 21-15-ös 6 gólos magyar vezetéssel zárul az első játékrész. 36 gólt láthatott az Audi Arena. A tegnapinál kicsit csekélyebb számú közönsége. Igen, látványos tehát az első félidő. Támadásban azt hiszem ezzel a 72%-os lövési teljesítménnyel és a szép góljainkkal maximálisan elégedettek lehetünk, ez tényleg csuda jó. Védekezésben azért van hova javuljon a magyar csapat, amelyből Pánfai volt a legeredményesebb az első félidőben a maga 4 góljával. 6 tehát ide, innen folytatjuk majd a szünetet követően. Szeretjük ételeinkhez a lehető legjobb alapanyagokat választani. A Vénusz étolajhoz mostantól a gondosan válogatott napraforgó magokból a kizárólag első préseléssel kinyert olajat használjuk, amit aztán egy természetesebb eljárással fizikai módon finomítunk és szűrünk. Így biztosítjuk, hogy mindig kiváló Vénusz napraforgó étolaj kerüljön a palackokba. Vénusz, az étel lelke. Az élet tele van meglepetésekkel, de a Tesco-ra és kedvező áraira minden nap számíthatunk. Most a 300 g-os Tesco Finest Eper paradicsom ára csak 399 forint. Tesco. Elég volt a vakarózásból. A Supraderm hatékonyan enyhíti a bőr különböző eredetű viszketését és a napégés tüneteit, és még gyorsan fel is szívódik. Csak akkor vakarja, ha akarja. Supraderm. A Supraderm Gel most 20% kedvezménnyel kapható a Beno gyógyszertárakban.
A kockázatokról és a mellékhatásokról olvasd el a beteg tájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelő orvosát, gyógyszerészét. Azonnal pénzre volt szükségünk. Hogy a miénk lehessen, amit elképzeltünk. Így találtunk rá a kölcsönre, amit itthonról, kényelmesen, elejétől a végéig online és hipergyorsan igényelhettünk. K&H személyi kölcsönök számos hitelcélra. Igényeld elejétől a végéig online, könnyen és gördülékenyen. A tájékoztatás nem teljes körű. Dönts okosan! K&H. Bank és biztosítás. Ahhoz, akit vonzanak a mínuszok, kell valaki, aki gondoskodik a fagyos hangulatról. A Samsung 315 literes No Frost kombinált hűtő 20 000 forint cserekedvezménnyel csak 159 900 forint. Euronix. Gépek sok szeretettel. Anyu, mi van a víz alatt? Fedezzük fel együtt a tenger titkait, és merüljünk el a szabadságban eredeti Easy Breath búvár maszkkal. Már gyerekméretben is 7990 forintért, a Decathlon áruházakban és online. Július 12-e és 14-e között a Hungaroring Classic visszatér. Legendás Ferrari-k, bivajerős Porsche-k, csodálatos Maseratik és verhetetlen lolaték mérik össze erejüket ismét a magyar Formula 1-es versenypályán július 12-e és 14-e között. Felejthetetlen családi nap rengeteg programmal, 200 klasszikus versenyautóval, 1000 klubautóval, food truck show-val és 24 zenekarral. Jegyek már kaphatóak a hungaroringclassic.com weboldalon. Te és te. És igen, te is ott a tévé előtt. Mondom, mi a lényeg. A Telenornál most megduplázzuk az új Telenor Blue Plus tarifához járó hipernetet, így kétszer annyi adattal nyomhatod egészen az év végéig. Mi lenne, ha kicsit elengednéd magad? Hiszen most megduplázhatsz bármit, ami úgy igazán rólad szól. Legyen az dupla annyi zene, kétszer annyi videó. Jé, ez világít is? Vagy még több cukiság? És van hozzá egy szuper telefonunk is. A Samsung Galaxy A50-et 128 GB-os belső memóriával most 9990 forintért viheted, ha tetszik. Megúsznád kevesebből? De hogyan? B-Smart! Okos ötlet? Alap! Gurulj el a KFC-be! Tolj egy B-Smartot az új sajtburgerrel! Márkák harca az Emagon. Akár 30%-os kedvezmények. Az Intelsa inverteres klímaberendezés 94.900 forint bevezető áron, és a Sharp hűtőszekrény 59.900 forint ingyenes szállítással. Emag. Tomai Judit vagyok, hírek egy percben. Súlyos baleset történt tegnap délután a horvátországi Szent Iván Zelina határában. Egy horvát rendszámú autó nagy sebességgel érkezett az autópálya egyik kapujához, ahol valósággal letarolta az ott várakozó két magyar család autóját. A sérülteket megműtötték, állapotuk stabil. Ma búcsúztatták a Hableány hajó baleset két magyar áldozatát. A Hableány sétahajó május végén süllyedt el, miután összeütközött egy szállodahajóval. Elfogadta a jövő évi költségvetést az országgyűlés. A büdzsé szerint a kormány 4%-os gazdasági növekedéssel, 1%-os GDP arányos költségvetési hiánnyal, valamint 2,8%-os inflációval tervez. Július 1-e óta csaknem 10 000 család vette igénybe a családvédelmi akcióterv valamelyik elemét. A felelős államtitkár elmondta, csak az autóvásárlási támogatást már 5 000-en igényelték meg. Köszönöm a figyelmüket, viszontlátásra! M4 Sportiradó. Minden hétköznap 5-ször élőben az M4 Sporton és az m4sport.hu-n. Megúsznád kevesebből? De hogyan? B-Smart! Okos ötlet? Alap! Gurulj el a KFC-be! Tolj egy B-Smartot az új sajtburgerrel! Rosszul lét, hány inger, szédülés gyötri a családot utazás közben. Az utazási betegség megelőzhető.
A Kokkolinnal gond nélkül utazhat. A kockázatokról és a mellékhatásokról olvass el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. Szeretnél olcsón és gondtalanul utazni? Vásárolj repülőjegyet a Bravo Fly-on. Választ ki az indulás helyét, az úti célt és az utazás időtartamát, mi pedig több mint 350 légitársaság járatait hasonlítjuk össze, hogy a legjobb áron repülhess. Válaszd a legjobb opciót. Foglalj most! Bravo Fly. Bravo, repülünk! Itt az ármészárlás! Felaprítottuk az árakat! Most vásárolj szuperáron Amazon Echo Dot 3-at, vagy porzsák nélküli Rovento kompakt porszívót monociklannál! Itt az ármészárlás! Az a pont... Hú. Anyu, mi van a víz alatt? Fedezzük fel együtt a tenger titkait, és merüljünk el a szabadságban eredeti Easy Breath búvár maszkkal. Már gyerekméretben is 7990 forintért, a Decathlon áruházakban és online. Azonnal pénzre volt szükségünk. Hogy a miénk lehessen, amit elképzeltünk. Így találtunk rá a kölcsönre, amit itthonról, kényelmesen, elejétől a végéig online. És hipergyorsan igényelhettünk. K&H személyi kölcsönök számos hitelcélra. Igényeld elejétől a végéig online, könnyen és gördülékenyen. A tájékoztatás nem teljes körű. Dönts okosan! K&H. Bank és biztosítás. XXI-15-ös magyar vezetés tehát az Ausztria elleni második fordulós mérkőzésed, itt a győri junior női kézilabda Európa bajnokság C csoportjában. Még tart a szünet, úgyhogy addig talán a mai eredményekről pár szót. A mi csoportunkkal párhuzamos négyesben, ugye a D csoportban Norvégia, Portugália 30-27, a norvégok második győzelmüket aratták, a portugálok második szoros vereségüket szenvedték el, és Románia, Svédország 30-20, ez azt jelenti, hogy abból a csoportból már meg is van a két továbbjutó, a norvég és a román válogatott esetében, így hát a mieink, ha tovább tudnak menni, és eddig nagyon jó úton járnak e felé, akkor a középdöntőben ezzel a két csapattal fognak majd találkozni arról az ágról, vagy abból a csoportból. A többi már véget ért meccsen Németország, Horvátország 26-16, és Hollandia, Dánia 24-20. Ezzel a dánok második szoros meccsüket is megnyerték, a harmadik fordulóra pedig lesz majd egy német-dán kiki meccs a középdöntőbe jutásért abban a csoportban, ami egyébként a B csoport az Európa bajnokságon. A második félidőt a magyar válogatott kezdi Zsiborás bent beállóban. Arany, valamint Sacl maradtak a szélen. Középütt a Kucora, Kácsor, Albek hármas átlövőben. Tehát mondhatjuk, hogy a kezdő csapat. Ami a velünk párhuzamosan zajló mérkőzést illeti. Franciaország Szlovénia ellen 15-5-re vezet az első félidőt követően a Magvasi Mihály sportcsarnokban, itt a szomszédban. És a hátralévő program még a mai napon. A mi csoportunkban lesz egy Montenegró-Spanyolország találkozó. És hátra van még egy Szlovákia-Oroszország mérkőzés a mai napon. Az első támadásukat nem tudjuk góllal zárni a második félidő elején. De Hofler is kiejti a kezéből a labdát, szerencséjük van az osztrákoknak. Feilmayer szedte össze. És ezzel alig, hogy beállt Johanna Feilmayer, szerez is egy gólt. Ő volt az egyetlen az osztrák csapatból, aki az első félidőben nem került pályára, most a második elején viszont ott van, és gyakorlatilag első labda érintéséből gólt is lő. A 6 gól volt a legnagyobb különbség
amivel el tudtuk lépni, és 6 gól volt a félidei előnyünk is. Zsiborás fordul be és harcol ki egy magyar hetest a 32. percben. Szép volt Kácsor bejátszása, és ott lehet látni, hogy belül az osztrák. Pál Tamara jön a 7 méteresre. Az osztrákok úgy kaptak ki tegnap 11-es Spanyolországtól, hogy a rivális 9 7 méteresből 4-et elpackázott azon a meccsen. Tehát lehetett volna akár még nagyobb is a különbség. Pál belövi. Nekünk. Ez volt a második 7 méteres gólunk. Pál Tamara mind a két kísérletét gólra váltotta. Csosics. Koffler teszi még tovább. Megint csak Fajlmájer. Nem tétlenkedik, mióta bejött, szerzett 2 gólt, csinált egy hetest. Abszolút főszerepbe szállt be. Kihúzódott egész a szélre a beálló, és onnan elég kellemetlen szögből jobb kézzel tudta végül elpattintani a kapus mellett. Albeck. Sacil jön. Kucora mutatja a paszt, és harcol ki egy újabb hetest. Sőt, ez még 2 perccel is jár. Csosics, a kiállított osztrák. Náluk ez a második 2 perc, amilyenik is kétszer kényszerültek eddig a kispadra kiállítás miatt. Pál Tamara ezúttal most Krennek. Az is megvan. Bocsánat, 23-17, tehát megint 6 gól közte. Egyelőre tartjuk ezt a különbséget. Növelni még nem sikerült. Nem vitték le a kapust ember hátrányban, az osztrákok elveszítik viszont a labdát. Itt az esély, hogy hozzátegyünk ez a 6-hoz. Zsiborás az 1-es-2-es közébe állítva. Kácsor középe. Tóth. Albeck le a szélre, nem jött ütemben a passz, de így is be lehetett menni. Aranygóljával először vezet 7-tel a magyar csapat. Az azért már a két meccsen sokszor látszik, hogyha Albeck Annát megütik, akkor az ő passzai nem tökéletesen pontosan kézbe jönnek. Ez most belefért, de lehet, hogy egy erősebb ellenféllel szemben egy ilyen ütközésnél már nem fog beleférni. Fajmájert nem nagyon tudjuk megállítani. Tóth előtt a folyosó kapufára tüzel, és a kipattanó Féringeré. Kiegészült Ausztria. Csosics. Reichert. Talán a távoli lövők közül vele volt a legtöbb bajunk az első félidőben, ugye 4 gólt is lőtt. Reichert kapja megint. Ezúttal talpról ezt is belövi. Mindegy neki, hogy ki tudja ugrani magát, vagy földről kell lőnie, előkészítésből, vagy lendület nélkül. Képes bezúdítani a labdát a kapuba. Tóth. Albeck. Óriási gól. Ez igen.
legalább 11 méterre a kaputól, ahol felugrik, de lehet, hogy még messzebb volt. Igaz, nem sokáig váratnak a válaszsal ők sem. Anabel Čosić. Kácsor. Ide-oda kapkodja a fejét az ember. Villámgyors akciók, nagy gólok mind a két oldalon, és még egy kiállítás is. Ezért a lerántásért Čosić megy ki. Rövid időn belül az a második 2 perce. Itt még Reichert. Meg is kapja a magáét Elfried Müllertől. Herr Müllertől. Kofler. Zsiborás is megkapja a második 2 percét. A létszám hamar kiegyenlítődött. Téringer. Reichert. Befutó szélsőt kísértett el szépen Kácsor Gréta. Kofler. Majdnem megvolt a labda. Tótniki. Nem engedte, hogy Fajmájer lendületbe jöjjön. Kofler. 2 perc. Albeck. Felcsúszott a keze, és eltalálta Kofler arcát. Nem is vitatkozott. Ott lehet látni. Hát így lesz gyorsan az ember előnyből, ember hátrány. Fél perc kellett hozzá, hogy 4 mezőnyjátékossal maradjunk. Kofler készíten elő Reichert. 7 méteres. Aranyon még valahogy átgyalogolt. Itt. Tóth viszont szabálytalanul belül állította meg. Az első osztrák 7-es. Neidhardt lövi. Tegnap Spanyolország ellen 1-ből 1-et belőtt. Most is belőle az első 7 méteresét a szélső. 26-21, makacsul. Tapadnak azért az osztrákok, szerencsére ezt a tisztes 5-6 gólos távolságot az első félidőben közé tudtuk tenni, de nagyon figyelnek arra, hogy ennél jobban ne szakadjanak le. Szerencsénk van, hogy Kofler nem vitte el ezt a labdát, nem figyeltek most a mieink középkezdést követően. Cseles, Huncut, Pimaszk is kísérlet volt lenne Kofflertől, is padról beugorva labdát szerezni hátulról. Kucora. Kácsorral és Tóttal áll most össze ez a hármas középütt. Szabad dobás. Tóth. Kucora. Kettős ember hátrány van még pár másodpercig. Passzívnál, Tóth megkérdezte, hány passz van még? Nem kellett passz, viszont nem érvényes a gól. A 9-esen belülről lőtt el Tóth Niki a labdát. Nem adják meg a játékvezetők. Reichert. Az jócskán fölé, Čosić. Tetszett ez az elvállalt lövés Müllernek. Két szélsőt leszámítva visszaáll a kezdősorunk a középső posztokon. Kicsit lendületét veszítette a csapat az elmúlt percekben. Schatzl, Albeck, még egyel tovább. Kácsor, szép előkészítés, de leveszi Krenn a labdát. És marad a 26-21. Még közelebb kapaszkodhatnak az osztrákok. Reichert. Kofler. Kucora levetkőzteti.
második félidő eleje most sem a miénk. Ezt a 10 percet egy góllal Ausztria tudja megnyerni. Kofler. Albeck. Ő is összeszedi a második két percét. Elég látványosan dobta el magát Csoszics mellette, de ott volt az a kéz. Na, próbáljuk rendezni a sorokat védekezésben, próbálunk felkeményedni, de ez nagyon könnyen átmegy a tűrés határon. Reicher durrant fölé. Na, egyet azért most már neki is ideje volt elhibáznia. Marad az öt gól. Ezért jó, hogy ennél szorosabb nem lett. Tóthnak kellett visszajönnie jobb átlövőbe. Arany. Sacl. Tóth. Kucora húzza le, szép játék után. Sacl! Na ez egy tökéletesen, gyorsan, pontos passzokkal végrehajtott szép figura volt. Nagyon kellett már egy ilyen jól kidolgozott, jól befejezett támadás. Sacl Natali biztos kézzel vágta be. Reichert. Átverekedte magát, és hiába igyekezett Kucora elengedni a betörő osztrákot. Így is kiállítják. Ott beleakadt a karja a lövőkézbe. Nagyon sok kiállítást szedünk össze a második félidőben. Kettő kiállításunk volt az első 30 percen, most pedig már 6-nál tart a csapat. 11,5 perc alatt 4-2 percet szedtünk össze. Kácsor. Vámos. Tóth. A Kofler nyaka ott viseli a harci sebesüléseket. Kácsor teszi ki. Tóth. Vámos. Kellett ez a falc. Be kellett menni érte, be kellett vállalni. Így legalább az egyik kiállításunk letelt. És most a passzív. Vámos. Kácsor. Tóth. Túljut a védőn, be is tudja lőni, és azért is járna egy két perc, ki is osztják a játékvezető. Béringer is kimegy. Ez nagyon higgadt játék volt, nehéz helyzetben. Kettős ember hátránnyal, aztán a sima ember hátránnyal. Lerázza magáról Féringert. És pörgeti a labdát a kapuba. Tóth Niki. Egészülünk ki előbb. Persze, ha addig nem lesz újabb kiállítás, belemenés Feinmayer, és azzal megindulhatunk. Arany elől. Bent van. Jó, talán lerázzuk magunkról ezt a kiállítást, cunamit. És újra ritmus tud fogni a csapat. Szép indítás volt Tóth Nikitől. Arany pedig ma. Nagyon maga biztosan fejezi be a helyzeteit. Megint 7. Feinmayer. Reichert. Jó a bejátszás. Nagyon szép gól. Neidhardt volt, aki a szélről befutott, és a túloldalról visszamozdulva tudta megkapni a labdát. Ügyes figurát játszottak most meg az osztrákok. Tóth lendületből. Egy gyors középkezdést követően rendezetlen védelemmel szemben. Na, ezek az akciók a magyar csapat igazi játéka.
Tóthnak szerencséje volt, hogy még elengedte Neidhardt mezét. Könnyen kaphatott volna újabb két percet. Itt pedig jól be tudta fejezni lendületből. A lúgba támadva. Reichert. Régebben szólt már hozzá, nem hiányzott. De meglövi a hatodik gólját is. Kácsor teszi ki, az is bent van. Schatzl. Gólra gól, a legjobb válasz. Pillanatokon belül. Golovin kap egy sárgalapot közben. Azt mutatja, hogy nem a játékvezetőnek szövegelt, hanem a csapatának. Két pár-öt perc múlva ők is meglesznek. Második félidő első negyed órája összesen 8 kiállítást hozott a két csapatnál. Reméljük, hogy most már lecseng ez az ember előny, ember hátrány őrület. Reichert. Kikerül a szélre, de nem vállalja Péringer. Szóval vállalta a másodikra, de már bánja. Belépett. Vámos. Kácsor. Tóth. Le a szélre Aranynak. Az mellé. Egyszer-egyszer. Talán most már érdemes lenne a rövidbe is visszahúzni. Annyiszor lőtték a szélsőink a hosszú út. Mark Steiner jön vissza. Weinmeier nagyon sok oldalú, akár átlövőből indulva is tud játszani, akár beállós poszton is. Reichert. Jobb kézzel a jobb szélen nehéz megélni, Dramac került oda. Reichertet fogjuk. Most picit mozgékonyabbnak, aktívabbnak tűnik a magyar védekezés. Időt is kér. Elfried Müller. Az 53 esztendős német mester 2010 óta dolgozik a Thüringer HC-nél segédedzőként. Challenge kupát, 7 bajnoki címet, 4 német kupát nyert a csapattal. Előtte volt Nürnbergben, Augsburgban és Brassóban is edző. Jetzt wieder, wie wir zuerst Deutsch waren, jetzt brauchen wir den zweiten Kreisläufer. Jetzt haben sich auf das Laufspiel eingestellt, jetzt brauchen wir den zweiten Kreisläufer. Ganz einfach, vor allem es bietet sich an jetzt immer wieder die Isar wegzuholen von der rechten Außenposition. Ja, alles klar, aber weiter den Druck drauf und mutig. Ja, auf geht's. Hey, etwas habe ich noch vergessen. Schnell zurück, sie kommen jetzt extrem schnell. Schnell zurück. Az a bajunk, hogy keresünk a beálló, nem mersz kilépni, jön két ember közé, dobja magát kiállítást. Mondom, nem tudnak besegíteni egymást. Mondom, ne nézd, hogy hol van a beálló, felét lépe egyet, lépje a fölfele. Ugyanúgy a csengénél, ha kilépett, Petra, ugyanúgy nálad is. Nézd el, hogy mi történik, érkezik, nézd, már menjél üt közé. Középső zonába kapunk folyamatosan a gólokat. Jó, menjen azt a szélső befutó. Induljunk, ott próbáljunk, kettő a kettő. Igen, Nati, már menjél oda a egyes-kettes közé. Ott vagy jobb lövőben. 31-24-es magyar vezetés tehát, és egy osztrák átlövésgól megint Isabel Dramac. Schatzl. Most nem tudtunk gyorsan rájuk fordulni, szót fogadtak az edzőjüknek az osztrákok, és gyorsan visszafutottak. Tóth. Vámos, Tóth, Kucora, ez a trió így talán még nem volt ott középütt. Kucora dullantja mellé. Újra a pályán Keresztény. Befuttatták a szélsőt második beállónak, ez volt Fid Müller másik kérdés, kérése a csapattól, hogy
két beállós játékkal próbálkozzanak meg. Čosić. Simonról lefordul. Keresztély kapja, megint a két beálló oda bent. Mark Steiner szedtük le. Nagyot esett, de meg sem pottyan neki. Pucara volt, nagyon határozott. Szépen! Herceg Lili. Blokkon irányt változtatott a labda, de ez sem zavarta meg a kapust. Tóth. Nem kap fújást. Most meglógnak az osztrákok, ez most fegyelmezetlen védekezés volt, de nincs gól. Féringer a kapufára pattintja. Nagyon pipa Müller. Schatzl. Ő sem tudta belőni. Grenn is hozzátesz egy bravúrt. Nem értünk pedig vissza. Ez nem rajtunk múlott. Hát a második félidő azért összességében nem kirakatba való. A védekezés nem akar Isten igazából helyrejönni úgy, ahogy szeretnénk. Most támadásban is egyre több hibát követel a magyar csapat. Viszont egy szép labdaszerzés. Schatzl viszi el a paszt. Schatzl. 32-25, az abszolút pozitívum viszont az, hogy így is nagyon simán tartjuk ezt a tekintélyesnek mondható előnyt. 5-6-7 gólt. Nagyon ügyes, szemfüles labdaszerzés volt Natalitól. Nem tud védeni. Mark Steiner lő újabb gólt. Tegnap ugye az egész meccsen lőttek az osztrákok a spanyoloknak 22-t. Most 50 perc alatt már 26-nál ezen a találkozón Ausztria. Visszajön Szabó Dóra a kapuba. Kucora. Lendületből, lépésből, talajról bezúdítja. Keresztény. Čosić. Csak mímelte a paszt. Védekezés, Féringert állítjuk meg. Oda viszont nem jutott már védő. Mark Steiner nagyon könnyedén begyalogolhatott az egyesünk és kettesünk között. Albeck, ez is ugyanaz. Vámos. Túl a 60 gólon a két csapat. Ebben az ütemben még a 70-en is túl lendülhetünk a mérkőzés végére. Nem a kapus teljesítményekről és nem a védekezésekről szól ez a meccs. Amikor megpróbálta a két csapat a védekezést, akkor meg csak a kiállítások szaporodtak. Simon. Čosić. Újabb szabad dobás. Mark Steiner.
keresztén. Ballal tovább, ez is bent van. Szabó lábai között, Anabel Csaszics. És mi kérünk időt. A hosszú passz lehet szerezni, ugyanúgy, mint az előtte lévő. Mondom, a kislány érzékeny a lépésre, ott meg a csikuk mögött van a beálló, de azt ennyire csak figyelje. Ott meg neked kell menni, a Petra, te meg mész sarokba, ha véletlen. Jó? Figyelj! A támadásban csere, hosszú passz, bejátszás. Egyik oldal, másik oldal. Veszprém kontra, bejátszás. Fordulja és fejezze be. Csak tartsa nekem ezt a hármas védő, jó? Na gyerünk, gyerekek! Aber hier geht es nicht mehr. Der Shepard zu schnell, wir brauchen Foul. Schau, dass du nur defensiv verschiebst und immer im Torwart der Ecke weg bist. Auch die Schlagwürfe, so wie jetzt zum Schluss. Du warst ein bisschen zu weit drüben. Du nimmst sie. Genauso, wir lassen jetzt mal die große Linkshänderin schießen. Du nimmst die lange Ecke weg. Ja? Okay? Ja. Weil die schießt von so weit. Du machst keinen Schritt raus. Und du gehst nur links, ja? Vorne, weiter in Bewegung, aber vergesst nicht trotzdem immer zum Tor. Aber wir brauchen den Tor. 34-28, tehát a magyar csapat javára 22 és fél perc után a második félidőben, 7 és fél még a találkozó végéig. Ez a második játékrész egyelőre döntetlen részeredményt hoz a két csapat között, 13-13-at. Eddig a pillanatig Simon fejez be egy szép figurát. Nagy remek lövéssel, csodálatos pattintott paszt kapott Kucorától a beálló. Most még azért helyre lehet tenni itt az utolsó percekben mindent, ami eddig hibázott, különösen hátul, különösen védekezésben. Beleadhatnak még mindent a lányok, hiszen holnap szünnap következik az Európa-bajnokságon, és vasárnap zárul majd a csoportkör, amilyenik számára a spanyolok elleni csoportrangadóval. Persze addigra még kérdéses, hogy Spanyolország a papírforma alapján meg tudja verni ma este a montenegróiakat. Abban az esetben, hogyha a spanyolok begyűjtenék ott a pontokat, akkor a vasárnap esti meccs a ispánok ellen már a középdöntőbe vivendő pontokról szólna amilyenik számára. Albeck kapja meg a labdát és húzza le a szélre. Megint egy jó magyar védekezés egy labdaszerzés után. Kucora újabb bejátszása, Simon. Két embert próbált meg beforgatni. De azért nem volt könnyű feladat. Na lesz-e végre 8 közte? Ezt a lépést, 7-ről a 8-ra lépést eddig az egész meccsen nem sikerült megtennünk. Schatzl, Kucora, Vámos, rossz passz Albecknek, most sem sikerül. Volt igazán megfelelő a játékosok közti távolság, nagyon közel kerültek már egymáshoz Vámos és Albeck. Vámos Petra kért elnézést a rossz átadásáért. Reichert. Keresztény. Jó a sánc. Sarokdobás. Reichert. Az nagy passz. Nem figyeltünk most a beállóra. Feinmayer kapta meg. Dramács szépen vette őt észre a szélről. És oda is tette a kezébe a labdát. Feinmayer is megszór azért minket itt a második félidőben. 15-öt lőtt Ausztria az első félidőben, és 14-et eddig a szünet óta. Albeck. Megint alulról próbálkozott.
8-ra. Arany. Az nem akármilyen megoldás volt. Kapott egyet ugyanis a nyakára a csel közben. Lepördülés után még nagyon szépen elpattintotta a labdát a kapus lábai között. Itt egy ütés, befordul és bevágja a labdát, sőt még 2 percet is kiharcol ezzel Fehringer második kiállítása. Reichertnek rossz. Mert tovább mutatják a játékvezetők. Sikerült elhalásznunk. Reichert. Közbe sípoltak. Már passzívnál Ausztria. Érdekes, hogy még ilyenkor sem ember hátrányban sem viszik le soha a kapusukat. Reichert ugyanis sánccal együtt bedobja. A 30. osztrák volt. Lépéshiba miatt Kucorától elveszik. Azért, mint a figyelmetlenné válnánk itt az utolsó percekben. Teljes mértékben viselhető arányban veszíthet Ausztria ezen a mérkőzésen, ha még ennél is közelebb tudnak jönni. Kucora javítja a hibáját egy szerzett labdával, és végig is megy. Kucora csenge ma is eljut 4 gólig. Reichert jobbnak látta nem lerántani. Ezt a döntését mindannyian üdvözöljük. Az utolsó 2 percen belül. Szép védés Herceg, és megvan a kipattanó, Sacl. Arany megpróbált futni, de most nem kell kockáztatni a hosszú indítással. Tegnap ugye Montenegro ellen 9-el sikerült végül nyerni, pedig csak a végére alakult ki akkora különbség az ott a meccsen, a legnagyobb különbség a két csapat között. Lehet, hogy most is ez lesz a forgatókönyv. Albek vágja be ugyanis a 38. magyar gólt. Egy látványos távoli átlövéssel. Először 8 gól a két csapat között. Na és talpon mindenki a győri Audi arénában, aki erre a mai mérkőzésre kíváncsi volt, megdicsérve a csapatot. Az időnként kimondottan látványos játékáért, főleg persze támadásban remekeltek a mieink, nem hiányzott a szép összjáték, nem hiányoztak a távoli lövések, a szélső megoldások, a beálló gólok, a betörések sem. Nagyon sokrétű, sokszínű és eredményes volt a támadó játékunk. Reichert rántja le még Vámost az utolsó 20 másodpercre érkezve, újabb 2 perc ezzel. De védekezésben azért voltak problémáink ezzel az osztrák csapattal. Leginkább talán képen látható Reichertel, aki talán 7 gólt szerzett a mérkőzésen. Zömében átlövésből. 8-at egészen pontosan. De azért a többiek is okoztak nehézséget. Ez még egy szép figura a végére. Sacl vágja be pár másodperccel. A Dudaszó megszólalása előtt a meccs utolsó gólját. Ezzel 39-31-re 8 gólos különbséggel győzzük le Ausztriát egy 70 gólos mérkőzésen. Így Golovin Vladimir csapata második meccsét is megnyeri ezen az Európa-bajnokságon. És most már
a legjobb 8 közé jutással foglalkozhat majd a folytatásban. Várhatóan a spanyolok elleni vasárnapi meccs már egy olyan találkozó lesz, aminek az eredményét is visszük magunkkal a középdöntőbe, úgyhogy kiemelt jelentőségű találkozó. Persze addig még kíváncsiak vagyunk arra, hogy mi lesz ma este a montenegrói spanyol mérkőzés végkifejlete. Nem a legeredményesebb játékosok, Rijkaard valóban 8 gólig jutott, Albeck és Schatzl náluk 5-5 találattal a legjobbak, de nagyon sokan tettek hozzá támadásban, 4 vagy 3 gólt. További 7 játékosuk szerzett, ez is igazi csapatmunka volt csapatszinten támadásban. Hát ma azt hiszem elsősorban védekezésben kell levonnunk a tanulságokat és tovább lépni. A meccs legjobbjának Kácsor Grétát választják meg, Horváth Gabriella a szövetség főtitkára a díjátadó. Kácsor valóban a tegnapi visszafogottabb teljesítménye után ma sokat lendített a csapatok, különösen akkor, amikor az első félidőben el tudtunk húzni. Azonban nagyon-nagyon nehéz volt a második félidő során még hozzátenni a szünet előtt megszerzett előnyünkhöz, ahhoz a 5-6 gólhoz. Ez csak igazából a legvégén sikerült, mert Ausztria nagyon makacsul kapaszkodott így ezen a találkozón, és a nagy lövő erős játékosainak vezetésével azért tartotta magát. Egy pillanatra sem forgott veszélyben a magyar győzelem, ezt azért meg kell jegyezni, ez egyértelmű volt, de talán egy picit könnyebb mérkőzésre számíthattunk az osztrákokkal szemben, azonban így legalább néhány hiba, különösen hátul, különösen védekezésben előkerült, amivel lehet foglalkozni, amit ki lehet majd javítani, amit lehet korrigálni. Támadásban pedig tényleg le a kalappal a csapat teljesítmény előtt. Látványos, szép, időként kombinatív, máskor pedig bombagólokkal szórakoztatta itt a közönséget, meg minket is az U19-es női kézilabda válogatottunk. És ez egy meggyőző, egy egyértelmű győzelemhez mindenféleképpen elég volt ma Ausztria ellen. 2 győzelemmel, 4 ponttal tehát a csoport élén a mieink, és várjuk, hogy mi lesz a mai nap záró találkozójának végkifejlete, mert alakulhat úgy, hogy már matematikailag is biztos ma estére a magyar-spanyol továbbjutás ebből a négyesből. Golovin Vladimir már ott van Török Olivér mellett, övék a szó. Köszönjük szépen! Nagyon tapadtak az osztrákok ezen a mérkőzésen, de végül csak sikerült őket is kipipálni, bár nem volt könnyű ez a meccs, nem? Hát nem volt könnyű egyértelműen. Hát olyan kosarlabdára hasonlított nagyon sok-sok golla. Hát szerintem mind a két oldalon nem nagyon működött védekezés, de jobb, ha inkább ma, mint majd későbbiekben. Pontosan így van, nagyon jól lőttek az osztrákok távolról, főleg az első fél időben ez a 31 kapott gól, ez soknak tűnik? Hát ez nagyon sok. Hát tegnap beszéltünk 18-ról, hogy ez maradjon is így, most még 31, az tényleg nagyon sok. Hát tudtunk, hogy olyan lövőik vannak, megbeszéltük is, hogy lépjünk ki, de ebben elmaradtunk. Igazából, amikor kiléptünk, akkor minden rendben volt. Jó, megnézünk, azon kell majd javítani. Igazából minden jól működött, a beállós játékunk teljesen rendben volt, a szélső játékunk is, voltak remek átlövés góljaink, a védekezésünk volt egy kicsit szellős. Nem, hát a védekezés meg a kapus teljesítmény, de azt tisztában vagyunk azzal, hogy amikor már jó a hatos fal, vagy jó a védekezés, akkor egyszerű a kapusnak. Én mondom, itt az elején még nagyon közelről is lőtek, és utána bizonytalanak lettek a kapusok, de mondom, inkább ma olyan, mint majd holnap vagy holnap után. A második fél időben viszonylag sok kiállítást szedtünk össze, de nem nagyon hátráltatta ez a magyar csapatjátéket. Nem, most megváltozott, azt tudjuk, hogy kértek, hát nem durvassága, hanem mindenért inkább kiállítás, mint a sárga lap. Tudom, hogy a tegnap az nem így működött, ma egy kicsit kaptak a bírok, ma így működött, hogy mindenért kiállítást kaptunk, de másik oldalon egy kicsit nem így volt, de mindegy. Ezen a csoport mérkőzésén is a mester rengeteget cserélt. Ez a meccs arra is jó volt, hogy kiderüljön, melyik az ideális formáció, ne? Hát persze, egyértelműen meg akartam mindenkinek adni ezt a lehetőséget, mikor, ha nem ma. Egy kicsit olyan darabos volt, de már mi is tanulunk.
Sok sikert a spanyolok ellen, köszönjük szépen, és gratulálunk, mester! Köszönjük szépen, és Albeck Annát várom ide, a helyszíni stúdiónkhoz. Gratulálunk a játékhoz, tegnap 4 gólt szerezti, ma pedig 5-5, tehát két meccsen gyakorlatilag 9, magyar válogatott egyik legeredményesebb játékosa vagy. Pikáns volt ez a mérkőzés a számodra, nem? Igen, mivel Ausztriában játszom, külön jó volt így a lányok ellen, úgymond akikkel egy bajnokságban játszani. Az elején döcögősen indult az egész mérkőzés, de aztán végül felkeményedtünk a védekezésbe, és utána gyors gólokat tudtunk szerezni. Azért tegyük hozzá, hogy pazar gólokat lőttél átlövésből, hát élményszámba ment mindegyik szinte. A magasságbeli fölényedet azért alaposan tudod kamatoztatni. Igen, Vova mindig segít, hogy ezt tényleg is tudjam használni, hogy emeljem ki a kezem, meg tényleg úgy érzem most, ezt tudom is kamatoztatni, igen. És védekezésben, hármas védőben egyszer Tótniki volt a párod, aztán Kucora Csenge. Hogy érezted magad, hogy működött? Jól működik, én mindkettőben nagyon érezzük egymást, szóval én tényleg szeretek velük védekezni, mindig segítenek, hogyha lemaradok, ott vannak mögöttem, bízok bennük, szóval tényleg nagyon szeretek velük védekezni, még ugye gyorsulnunk kell, még nem vagyunk ott teljesen fejbe, de majd jó lesz. A te pályafutásod egyébként hogy indult? Vajdaság, aztán Neka, és utána jött a Grác? Igen, így volt. Most Ausztriában vagyunk az egész családunkkal, majd meglátjuk, hogy hogy lesz a jövőben. És hogy lesz a jövőben itt az Európa-bajnokságon, gondolván jövő vasárnapra döntőbe várjátok magatokat? Hát mindenképpen az a cél, de oda még sok az út. Mindig azt mondjuk, hogy a következő meccsre koncentráljunk, hogy azért ne vesszünk el fejbe. Így legyen, köszönjük szépen, és gratulálunk még egyszer. Jó pihenés nektek, vasárnapig most van idő regenerálódni, ugyanis majd hétvégén, tehát vasárnap közvetítjük a Magyarország-Spanyolország csoportrangadót, legközelebb tehát majd vasárnap jelentkezünk Győrből. A magyar válogatott ismét győzött, megnyerte a második csoportmérkőzését is. Ausztria volt az ellenfél. Találkozunk vasárnap is. Viszontlátásra!